Ma reggel 8 órától egész napos délután 4 óráig tartó áramszünet várható, viszont mivel a feleségem fordító, ezért nagyon fontos, hogy ne essen ki ilyenkor sem egyetlen nap sem a munkából. Ezért most ideiglenesen ismét beüzemeltem ide a szünetmentes 1 kW-os áramforrásunkat. Most már egy 100 amperórás munkaakkumulátorról üzemel. Ez direkt ilyen munkaakkumulátor, ami direkt ilyen szünetmentes tápokhoz lett kitalálva, és jól látszik, hogy most jelenleg viszonylag alacsonyan van a feszültség szint, tehát 230 volt van kint a hálózaton. Ez köszönhető annak, hogy most van a reggeli csúcs, tehát ilyenkor kell fel mindenki ilyen 4-8 környékén, általában hétköznap, és elkezdték fogyasztani azt az áramot, ami kint van a hálózaton. Ez 234 volt este, és sajnos 240-245 voltig is fölmegy a nap folyamán. Ez azért érdekes, mert a trafókörzet végén vagyunk. Azt tudni érdemes, hogy a trafókörzetek elején a legmagasabb a feszültség általában, és a legvégén a legalacsonyabb. Most láthatjuk, hogy 235 volt már. Ennek az az oka, hogy most elkezdett felkelni a nap, és körülbelül 3-4 házal mögöttünk van egy, ha jól emlékszem, akkor 5,5 kW-os napelem egy tetőre felszerelve, és bizony ez az oka annak, hogy megemelkedik itt a trafókörzet végén is elég rendesen a feszültség, tehát az lenne jó, hogyha tényleg ez a névleges feszültség lenne, ez a 233-230 volt, és nem menne föl 240-245 voltig. Na majd erről is beszélünk, ez csak mint érdekességet említem most meg, és ez is egy következő videó témája lesz, hogy én hova fogom felszerelni ezt a szünetmentes tápot, milyen fogyasztók lesznek rácsatlakoztatva. Ugye én is kénytelen leszek egy hosszabbítóval most áramot vinni a routerhez is, ahonnan az internetet kapjuk, hiszen másképp nem tud dolgozni a feleségem, és az viszont a másik szobában van, de ezt is majd megoldom, hogy különböző helyiségekben legyen áramellátás egy-egy konnektorban, ahol fontos, hogy szünetmentes legyen. Na, de erről majd egy következő videóban. És most a medence és jacuzzi vízkezelés legújabb verzióját tudom tesztelni, méghozzá ezzel az ózongenerátorral, ami direkt erre lett kifejlesztve, hogy vizet fertőtlenítsünk. 4 napja üzemeltük be ezt az IBC tartályt, és bizony már megjelentek kisebb ilyen, hát, habocskák a felszínén, és azt láttam, hogy sajnos a szűrőben is ilyen barnás, algás lerakódás van, ami annak a jele, hogy elkezdtek benne a kis szerves anyagok elszaporodni. Az élet sajnos kezd utat törni ebben a tartályban is, ami számunkra nem kívánatos, hiszen ezért szokták klórozni ezeket a vizeket, és mindenképpen szükség van vízkezelésre. Ám úgy gondolom, hogy én most nem szeretnék még klót beletenni, úgyhogy kipróbálok egy másik módszert, méghozzá az ózonos fertőtlenítést. Ezt ide beleteszem. Ugye ez egy ilyen habköves megoldás, leeresztem az aljára a tartálynak, ráteszem a tetejét, és pont az a felület lesz így kezelve, hogy megreked benne ez az ózon, ami szükséges, tehát itt a felülete, ahol az algák és egyéb kis szerves anyagok elkezdtek elszaporodni. Bízom benne, hogy másra nem lesz hatással, azért a hőmérőt még kiveszem belőle, tehát nem szeretném, hogyha a polifóm szigetelésem, vagy esetleg maga a tartály elpusztulna. Ráadásul látok itt szúnyogokat is sajnos, tehát ők belerakják a kis petéiket, és ebből lesznek a szúnyoglárvák, ami megint csak probléma, tehát nem szeretnék ide egy szúnyogtenyészetet hozni a ház mellé. Be is kapcsolom a készüléket, ugye 30 perce teszem az időzítőt, szerintem egyenlőre ennyi elég lesz. Ez is kezdett szépen buborékozni. És ugye ne legyünk a közelben, és azért is fontos, hogy letakarjuk, hogy egyrészt koncentráltabban legyen jelen ez, másrészt pedig ne miszipákoljuk be ezt az ózont. Ja igen, a hőmérőt azt kiveszem. Ha már hőmérő, akkor megnézhetjük azt is, hogy 30 fokról indultunk ugye tegnap délután, most 28 fokos a víz, 2 fokot hűlt vissza. Valószínűleg az a leghatékonyabb módszer, ha közben megy a keringető szivattyú is a szűrővel, és a szűrőt is átfertőtleníti ilyenkor. Tehát az ózonos víz az belekerül, és az is átfertőtlenítődik. Azért is jó, hogy közben megy a víztisztító, mert akkor át is forgatja a vizet, és mindenhová eljut az ózon, mert így valószínűleg nem mindenhová. Hát, úgy látszik előrébb hozták az áramszünetet. 8 órára volt kiírva, én úgy emlékeztem, 7:30 van, de ezek szerint 7:30-kor vége az áramunknak. Na nézzük a szünetmentes tápot.
229 voltot tart, jelenleg 100%-os, hiszen nincs most jelenleg fogyasztó rajta. Csinálunk ide egy kis fényt, és ez a lámpa is rá van kötve, tehát most háromszünet van az egész településen, és ennek ellenére itt szépen muzsikál ez a szünetmentes táp. Egy kilovattos, mint mondtam nektek, szinuszos, tehát számítógépet is tudunk róla működtetni, és gyorsan össze is hozom, hogy legyen áram a routernek is a másik szobában. Akkor ez most egy ilyen 2:1 videó lesz, ahol élesben leteszteljük ezt a szünetmentes tápot is, ugyanis most nincs mit tenni itthon, tehát se szerkeszteni nem tudok, semmit nem tudok ténykedni áram nélkül. Ilyenkor döbbenünk rá, hogy mennyire hálózatfüggőek vagyunk, tehát akár a vizet zárják el, akár a gázt, akár a villanyt, akkor az kicsit megfektet bennünket. Na, hát akkor kapcsoljuk be a számítógépet, nézzük, hogy mennyire esik vissza itt a töltöttség, és mennyi idő alatt. A lámpa az jól látszik, hogy sem ekkora terhelés nem jelent. Egy kicsit megzizzent a lámpa fénye a bekapcsolásnál, ilyenkor nagyobb feszültséget vesznek fel, nagyobb áramot vesznek fel készülékek. Ez most a monitorral együtt 7-8%-os terhelést jelent. Vagy lehet, hogy visszavesszük a számítógépet, hogy takarékos üzemmód legyen. Azonnal elkezdett csökkenni az akkumulátor szintje, tehát 95%-ig már lement. De ne ijedjünk meg, tehát ez csak egy ilyen átmeneti állapot, már jól látszik, hogy most már 97-96%. 229 volt stabilan a feszültség. Ezt, ha jól emlékszem, akkor be is lehet állítani, hogy mennyi legyen a bejövő feszültségből, amit lejjebb vesz a készülék, tehát akár amikor a hálózatról működik minden rendszerünk, akkor is működik ez. Egyszer már teszteltem egy 44 amperórás aksival, és azzal órákon keresztül elbírta a feleségem gépét, annélkül, hogy ilyen 80-85% alá csökkent volna a feszültség, tehát én úgy számoltam, hogy akár 6-7 órát is elüzemelhet róla. Ami még üzemel róla, nem tudom mennyire látjátok, ott egy kis villódzó ledet lehet látni, az a switch, ami elosztja itt az internetet a házon belül, illetve hogy legyen itt a szobában is egy elosztó, és megy a másik szobában természetesen az internet. És már beállt, tehát ilyen 6-7%-os terhelés, hogy a számítógépen attól függ, hogy mit dolgozunk, mekkora a processzor terhelés, attól függ az is, hogy mennyi áramot vesz föl. Na, néhány órát teszteljük, aztán meglátjuk, hogy hova ér el. Nekem 11 órakor el kell mennem, most hány óra van? 8 óra. Sőt, 11 előtt el kell mennem. Közben pocika is megjelent. Mondjuk itt a fekete macska a sötétben nem nagyon fog látszódni. Most egyéb világítás nincs, csak ez a kis lámpa. Mi van? Csendben. Üljél le, és aludjál. Lássuk, hol tart az akkumulátor egy órányi használat után. 91%-ra esett éppen le, de inkább 92%-nak mondanám. Itt a felső százalékokat hamar elveszítjük, ez ne aggasszon bennünket, tehát majd innentől kezdve sokkal lassabban csökken. Ha jól emlékszem, akkor 5-6 órányi használat után esett le ilyen 79-80% környékére az akkumulátor szint, a 44 amperórás akkumulátorról, ez 100 amperórás. Lássuk másfél óra működés után, hogy is áll a szünetmentes tápegységünk. 86%-nál jár, így hogy 6%-os, 7%-os terhelés volt. Ez számomra egy picit meglepő egyébként, mert a 44 amperórás jobban bírta. Tehát vagy az van, hogy most ugye elég sokáig állt itt a műhelyben, és nem volt használva, és lehet, hogy még kicsit kondicionálni kell. Nem tudom, mi lehet ennek az oka. Meglátjuk, hogy hol áll ez meg. Elvileg 50%-ig lehetne meríteni, ez feszültségfüggő is, tehát hogy milyen feszültség van az akkumulátorban, úgyhogy lehet, hogy ma erre rámérek, és megnézzük, hogy hol tart. 10 volt alá nem mehet, ugye ez nagyon fontos, de ez a készülék rendelkezik egy védelemmel, ami megvédi az akkumulátort ettől. Most látszik, hogy 10%-os terhelésen megy, tehát hogyha Facebook-oztok, vagy videót néztek, akkor magasabb a terhelése a számítógépnek természetesen. Most így, hogy 88%-ot mutat a kijelző, így 12,4 volt környékén jár az akkufeszültsége, úgyhogy ez bőven jó. Tehát ezzel még nincs probléma.
Nyugodtan mehetünk, úgyhogy szerintem itt simán lemehet akár 60%-ig, vagy tényleg eddig az 50%-ig is. Nem tudom, mi alapján számolja ezt a 100%-ot. Elképzelhető, hogy a meríthető minimum érték és a maximum érték között értendő ez a 100%-os érték. Mindenesetre erre majd ránézünk többször is, hogy mennyi a feszültség értéke az akkumulátornak valójában. Most alvó állapotba helyezi a gépet a felesége, megnézzük, hogy így mennyit változik. Mondjuk most 0%-os terhelést mutat. Igen, valószínűleg most állt le a gép, és azonnal is kezdett emelkedni a feszültség érték egy picit. Tehát 12.46-12.48 között van. Hogyha megállítjuk ilyenkor a terhelést, akkor picit magához tud térni az akkumulátor, ugye jól látszik, hogy 90%-ra vissza is emelkedett a szint. Tehát ilyenkor egy kicsit magához tér az aksi, és újra lehet használni. Nézzétek ezeket az értékeket. 247 voltig is fölment a feszültség. Na ezért kell nagyon meggondolni az, hogy szereltete be napelemeket az ember, vagy sem. 149 is volt most az előbb. Nézzétek meg, 246 volt van a hálózaton. Itt eddig soha nem voltak ilyen értékek. 219 volt legtöbbször. A trafó körzet végén vagyunk, és van a szomszédomban egy napelemrendszer, viszont tekintve, hogy főleg idős emberek laknak az utcában, ezért nem használják fel ezt az energiát. Viszont a napelem feltornázza a feszültséget, és kiküldi a hálózatra a maga által megtermelt energiát, ennek ez lesz a következménye. Ez olyan magas érték, ami miatt nem is csodálkozom rajta, hogy tönkre mennek az izzóink, tönkre mennek a berendezéseink, és ha jól tudom, akkor 240 volt lenne a határ, vagy 245, ez jól látszik, hogy túl van rajta, éppen most végezte az áramszolgáltató a trafónál a karbantartást. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy máshol a trafóhoz közelebb milyen értékek születnek, de az biztos, hogy ez nagyon nem egészséges. Ha én is felszereltetnék most napelemet, akkor a két rendszer az küzdene egymással, hogy kitermeljen ki a hálózatra. Na ez az a dolog, amit a napelemekkel kapcsolatban soha nem említenek sem a cégek, senki más. Nagyon szép és nagyon jó dolog a napelem, de ez a következménye, és sokkal nagyobb lesz a fogyasztásunk is, hiszen minden berendezésünk magasabb feszültségen, magasabb teljesítménnyel fog működni, így nőni fog az áramszámlánk. Nagyon jó, hogy a szomszédságban van ilyen napelem, neki ez nagyon hasznos, viszont elképzelhető számunkra ez magasabb villanyszámát jelent.